23-25 éves korig terjedő időintervallumig a napvonat csakrával kapcsolatos összes olyan folyamat beteljesedik, ami az egészséges működéséhez ennek az energiaközpontnak szükséges. Ez ugye összefüggést mutat a 21-23 éves kori keresztcsonti csakrával kapcsolatos identitás megjelenésével. Ugyanis, hogyha fixálom az identitásomat, megvan a gondolati, az érzelmi és minden egyéb összességem, erre én rá tudok már utána erősíteni, mert van mit fenntartani. Ha nincs mit fenntartanom, arra minek erősítsek rá, nem? Ez logikus. Minden olyan dolog, ami tehát ennél az oknál fogva belekerül így az individuumba, a kettes csakrával összefüggő jeleket meghatározza, az gyakorlatilag a napvonat csakra által megerősítésekre fog kerülni. Teljesen mindegy, hogy ez pozitív, negatív. És akkor itt már be is lehet hozni mindent, ami alkalmas arra, hogy megerősítsük. Jó gondolat, rossz gondolat, társai gondolati szintek, érzelmek, pozitív érzések, negatív érzések. Amikor még a plátói szerelmemben 5 év után is szerelmes maradok, vagy az alkalmi kapcsolatommal nem tudok már dűlővégre jutni, több mint alkalmi, de nem megy tovább, tehát ezek is ugyanúgy. A hiányállapotok megerősítése, az is ugyanúgy a napvonat csakrával összefüggő. A különböző élethelyzetekben szükséges energiamennyiség beosztása, az is ugyanúgy a napvonat csakrával kapcsolatos. Hogy be tudom-e osztani úgy az erőmet, hogy egyes helyzetekben megfelelő mennyiségű energia felhasználása mellett optimálisan adjak például energiát helyzeteknek. Vagy elfüstölök azonnal, mert nagyon sokat akarok adni. Ez is ennek a természete lesz. És akkor ugye itt az életenergiával kapcsolatban pedig kialakulnak a ritmusok.